Harasztiban az 1980-as évek második felétől működött helytörténeti múzeum, melyet Gyurkovics Hunor festő és grafikus művész rendezett be, aki egész életében előszeretettel gyűjtötte a régiségeket. Bár a honvédőháború miatt a múzeum is megsemmisült, a megmentett tárgyakat 2010-ben ismét kiállították. A következő felvétel 2014-ben készült, de a Haraszti Tájház ma is vidékünk egyik leggazdagabb néprajzi gyűjteményének ad otthont. Minden rendben, éppen most, hogy jöttem át a határon. Gyurkovics Hunor a régi tárgyak kiállításával szeretett volna képet alkotni a haraszti közösség múltbéli környezetéről, mindennapi életéről, a korabeli gazdasági, társadalmi és művelődési viszonyokról. A festő és grafikus művész gyerekkorában szüleivel Rétfaluból költözött a településre, amelynek népi kultúrája nagy hatással volt rá. Már akkoriban régi használati tárgyakat kezdett gyűjteni, de csak középiskolás éveiben látott komolyabban munkához. Akkor már Szabadkán voltam állásban, tanítóképző középiskolában, és minden hétvégét itt töltöttem, mármint hogy mentem a családomhoz, ugye Rétfaluba, anyámhoz és a húgomhoz, és átjártam ide Harasztiba, és itt töltöttem 2-3 napot, amennyi időm volt, és gyűjtögettem részben. Rajzoltam, festettem, fényképeztem, úgyhogy a tárgyakat, amiket kaptam, azokat én fényképpel, vagy festménnyel, vagy rajzzal tudtam viszonozni. Úgyhogy mindenki meg volt elégedve, mondtam, hogy ez a falu érdekében van, és az emberek szívesen adták a dolgokat. A művész a 80-as évek második felében állandó néprajzi múzeumot hozott létre Harasztiban. Abban az időben nem volt helybéli lelkésze a falunak, így a parókia üresen állt. Ebben állította ki több évtizedes gyűjtő munkájának eredményét. Az 1991-ben kitört háború pusztításának azonban a templom és a parókia, így a múzeum is áldozatává vált, csak töredékét sikerült megmenteni. A 90-es évek végén Horvátország más területeihez hasonlóan itt is megkezdődött a felújítás. Közben a parókiába egy fiatal lelkészházaspár költözött, így a pusztulástól megmentett néprajzi gyűjteménynek új helyet kellett találni. 2010-ben az örökség a haraszti református templom tövében található kicsi, fehér emeszelt, piros tetős épületbe került, amely a falu egyik legöregebb háza. A parasztház egykor a módosabb porták egyike volt a településen, a múzeumi tárgyak beköltöztetése előtt azonban alaposan fel kellett újítani. A helyiség berendezésében Gyurkovics Hunor volt a segítségükre, aki most is, ha Harasztiba látogat, újabb tárgyakat hoz a múzeum számára. Itt voltak szekérnek részei Harasztiban. Itt álltak az udvarról, sőt láttam, hogy most is ott állnak a kerekek és a többi. És a helybelieknek fogalmuk nem volt, hogy melyik hova tartozik, hogyan kell összeállítani. És akkor egy ilyen szekeret kértem, hogy készítsenek, avval, hogy lássák, hogy mi mire való. A lőcs, meg a saragja, ugyebár, meg a kocsi oldal, meg vendég oldal. Szóval ezek a kocsi része, amiket illik ismerni. Mert valamikor szinte minden házban volt kocsi, illetve szekér. Ma viszont már se ló, se szekér. Régi használati tárgyakat még most is fel lehet kutatni egy-két házban. Pozsár János műhelyében több ilyet is találni, de féltve őrzött családi örökségéből sok tárgyat már a múzeumnak adományozott. Harapófogók, vésők, de javatárgyakat. Apám magántanuló pintérmester volt, csinálta hordókat, azt én mind odaadtam a múzeumba, hogy ott ékesítse, mert itt csak elmúlott volna. A harasztiak hozzáállása azt mutatja, hogy az épület fontos szerepet játszik a falu életében. Szent Péter, haraszti református lelkipásztora elmondta, hogy a falusiak együttes erővel újították fel és rendezték be a tájházat. Odaadó lelkesedéssel álltak az épület tatarozásához és a gyűjtemény gazdagításához is hozzájárultak. Ezek a tárgyak, ezek
halott tárgyak. Javarészt azok az emberek is, még hogyha a családok maradtak is, föl hála Istennek maradtak, de azok az emberek, akik ezeket készítették, akiket használták, sőt, ma azt is mondhatjuk, hogy akik ezeket ideadták, azok is már ugye nincsenek az élők sorában, de viszont amikor jönnek a falusiak is megnézni, akkor mindenkit büszkeséggel tölt el, és javarészük tudja, hogy melyik az, amelyet az ő nagyapjuk, nagyanyjuk adományozott ide. Jelenleg ez a legjobban megőrzött öröksége a haraszti magyarságnak. A lelkész szerint sok munkát igényel az a törekvés, hogy a beszélt és az énekelt anyanyelv életben maradjon. Ebben pedig a néprajzi gyűjtemény is segít, ugyanis arra emlékezteti a falu népét, milyen változatos és sokszínű volt a magyar néphagyomány ezen a területen.